tetőlécezésünk elkészülte után elhelyezzük a vápalemezünket a már előbb említett kideszkázott váparészre. Ez a vápaelem, ez egy acélvápa, mindkét oldalon ugyanazzal a szintbevonattal rendelkezik, tehát a hajtásoknál sem fogunk sehol eltérő színű anyagot látni. A vápában elhelyezett vápalemezeket soha nem szögeljük át, mert fokozottan beázás veszélyessé válnak ezek az elemek. Ezeket mindig úgy rögzítő fülekkel, úgynevezett hafterekkel rögzítjük magához a tetőlécezéshez. Az nagyon fontos, hogy minden egyes tetőléchez hozzá kell rögzítenünk a vápalemezünket, ezáltal adunk egy olyan biztos kötést, hogy maga a vápalemez biztosan ül bent a helyén. Elhelyezzük a fésűs szellőző elemünket az eresz lécnél, úgy, hogy körülbelül egy 10 cm-t rálógjunk a vápalemezre. Erre azért van szükség, hogy a cseréppel is ugye rá fogunk takarni a lemezre, és hogy ott ne tudjon beesni a cserép, ott is legyen meg egy távtartás.